Sziasztok! Sziasztok! Folytatjuk a múlt héten elkezdett sorozatunkat, méghozzá routing és switching témakörben. Elemezzük hát a 2020-as számokat, forgalmi számokat értem ez alatt. Ugye az előző adásban a Wi-Fi access pointok piaci mozgásaira, értékesítéseire voltunk kihegyezve. Ez az adás most a routing switchingre fókuszál. Ahogy ígértük. És ugyanúgy a 3 főgyártónkat vesszük elő. Lényegében trendekről, műszaki trendekről, piaci trendekről fogunk beszélgetni. Meg mindenféle másról is, ami a témát érinti. Egy kicsit más lesz a sorrendiség, mert praktikusan a legjelentősebbel kezdünk. Ami a mikrotik. Így van, tehát a téma szempontjából legjelentősebben, ami a mikrotik. Igen. Gyorsan átfutjuk, mert ezt egyszer már elmondtuk, de most elmondom még egyszer. 18-ról 19-re teljes abszolút értékben 15%-ot nőtt a gyártó az access point értékesítési számain belül, 19-ről 20-ra pedig 38%-ot, úgyhogy folyamatos növekedés figyelhető meg, és akkor most fókuszáljunk kifejezetten a routerek és a switchek értékesítésére. Egyébként ketté szedtük, tehát hogy összességében is fogjuk tárgyalni, de azért megemlékezünk külön-külön mind a routerek és mind a switchek témakörére. Legalábbis a számok szintjén, aztán igen. Te meg majd... Hát meg kell is, mert ugye nem minden gyártónál ugyanolyan erővel van jelen a switching vagy a routing, vagy egyáltalán jelen van-e, vagy éppen csak bele tették a lábújukat ebbe a tóba, a másik az meg már ott úszkál évek óta, tehát nagyon nagy különbségek vannak, ezért inkább külön vettük a switchinget, routinget. Ja. Igen. Szóval az összeértékesítéshez képest a routerek és a switchek eladása 2020, elég, hogyha 2020-ról beszélünk szerintem ebben a tekintetben, 36%-át tette ki a router értékesítés, a teljes mikrotik forgalomnak, és 16%-át tette ki a switchek értékesítése a teljes forgalomnak, ez összesen, jól számolok, az 52%, tehát több mint a felét az összes eladott mikrotik termékeknek routerek nagyobb arányban, de nem elhanyagolható arányban switchek. Igen, itt hozzátenném, hogy ugye termékkategóriákra bontva vannak a termékek beosztva ugye az Access Point ügyviteli rendszerébe. Ebből adódóan ugye szinte minden mikrotik termék router, mert ugye router OS fut rajtuk, de például az olyan termékek, mint a routerboardok vagy egyéb kiegészítők, mondjuk kültéri wireless megoldások, ezek is teljes értékű router funkcionalitással bírnak ugyan, de nem router kategóriába vannak mérve. Tehát most amit mi ugye összevetünk, azok valóban a router termékek, tehát egyrészt ugye a SOHO kategória, hapok, hexek, jó pár portos, 5 portos, 8 portos, 7 portos routerek, és akkor innentől fölfel egészen ugye a rack-szekrény beszerelendő 1 unitos eszközökig, meg a 2 között még néhány verzió van, de ugye a 36% az a router kategóriájú termékekre vonatkozik, ugye, amit az előbb említettem. Van csak switchként mért termék, ugye ez a CSS termék család. 16. Az 16. És ugye ami ezen felül mikrotik értékesítés volt, az meg ugye minden más, ami szintén router funkciókkal ellát, mert mikrotik, de igazából nem router a terméknek a kategóriája. Igen, hát ugye már korábban tisztáztuk, hogy ebből mennyi is lapozok vissza az access point, meg hát majd itt az idő során kiderül majd egyéb termékek is. Gondolom, hogy például az optikai hálózatoknál majd a modulokat biztos, igen, hogy megemlítjük meg akkor. Persze, meg az LTE eszközök nagyon fontosak, a 60 GHz egy rádiós rész is. Igen, szóval, hogy ezek az arányok, és egyébként pedig 19-ről 20-ra, érdekes, mert a routereknél ott volt egy 9%-os, most darabszámokról beszélünk, tehát most már eladott darabszámokra tértünk át, routereknél 9%-os növekmény van, viszont érdekes, hogy a switcheknél, vagy amit most itt mi switch kategóriába teszünk, ott szinte darabra pontosan ugyanannyit tettünk. De itt most ez azt jelenti, hogy 10 darab belül van az átlag. Tényleg ezek a számok. Úgyhogy ott nincs, ott stagnálás van. Egyébként ott annyi, hogy viszont, hogyha 18-tól nézzük 19-et, akkor ott volt egy 50%-os változás. Szóval ott volt egy nagy ugrás, és akkor ahhoz képest nem változott. Még a routereknél egyébként sokkal kiegyenlítettebb, mert ott 18-ról 19-re is 9%-ot nőttünk, és nőtt a termékeknek az eladási darabszáma, és 19-ről 20-ra is 9%-ot, ott egy sokkal lineárisabb.
Hát ugye a switchingről itt azt érdemes tudni, ugye, hogy a CSS széria számolódik ebbe bele, ami ugye a SwitchOS-t futtatja, valamint a ősrégi 260 GS, GSP vonal, ezek még switchnek számítanak, de ezen a téren olyan nagy újdonságok 2020-ban nem voltak. A nagy növekedés egy évvel korábban egyébként az azért volt, mert akkor ismerte fel a piac, hogy itt lehet switchingbe is gondolkozni, jóval olcsóbban, mint hogyha routert vennénk, mert korábban routert vettek switching funkcióra is, hogyha éppen a Mikrotik kínálatából akartak választani. De most már azért van jó pár switch megoldás, ettől függetlenül a fő csapás irány az a routing. Tehát ha mindent meg akarok tudni oldani, eszközt akarok venni, akkor úgyis egy Mikrotik routerbe fog beruházni a vevő. És a routereknek a növekménye az pedig abból adódik, ugye, hogy ott pedig folyamatosan erősít mind piaci jelenlétet a Mikrotik, tehát ugye a felső szegmensből harap, tehát a felső kategóriájú routerek gyártóitól harap, mert funkcionalitásban megfelelő. A márka elismertsége az folyamatosan növekszik, és ezen kívül alulról is harap, mert olyan olcsó termékeket dobtak piacra az utóbbi jó pár évben, ami nem azt mondom, hogy a TP-Link piacát tépázza, de már lassan ott vagyunk, hogy szintén pár ezer forintos routereket komoly routing funkciókkal akár, persze a teljesítmény az nem lesz meg abban a kis eszközben, de a komoly routing funkciók azok ugyanúgy ott vannak benne. Tehát nagyon érdekesen harapja be magát a router piacba a Mikrotik egyre jobban, ennek a növekményének. Tehát akkor összességében elmondhatjuk, hogy egyrészt a termékkínálatuk is folyamatosan bővül, és a piaci szereplők típusa és számossága is, akik hajlandóak ezzel elkezdeni foglalkozni. Jöjjön az bármilyen irányból is, ugye az enterprise irányból, vagy szolgáltató irányból, vagy rendszerintegrátor irányból. Úgyhogy minden irányba csak nő az elismertsége. Hát jól példázza, hogy ugye korábban telekom cégeknél ez elképzelhetetlen volt, hogy Mikrotik routerek legyenek bent bármelyik rack-szekrényben is. Ez manapság talán több, mint magától értetődő, hogy bizonyos területekre a Mikrotik a legjobb árértékarányú, megbízható, jól működő, jó funkcionalitással megáldott termékportfólió. Na és akkor van még egy érdekessége ennek a Mikrotik elismertség növekedésnek, nem tudom, elnevezzük így, hogy ahogy építkezik a Mikrotik, lehet, hogy nem is tudatosan, de hogy én azt veszem észre, hogy a felhasználói oldal érdeklődéset teremti meg utána az extra keresletet. Tehát, hogy a különböző ilyen mérnöki csapatok, körök, vagy egyénileg, vagy összeállva többen fertőzik meg egymást a Mikrotik hitvallásával, kezdik el beleásni magukat, vesznek egy kis routert, elkezdik piszkálni, eljönnek tanfolyamra, mert ugye, hogy hivatalos Mikrotik tréning központ is vagyunk, úgyhogy erre is van rálátásunk, és beleszeretnek, elkezdik használni a mindennapokba, aztán pedig evangelizálnak, és akkor ilyen virál módon terjed a Mikrotik a szakemberek körébe. Legalábbis én ezt látom most már hosszú évek óta. Évek óta ez látszik, igen. Tehát, hogy kicsit olyasmi, mint a Ubiquiti, ott is a felhasználói oldalon keletkezik egy vákum, és nem a sales presszió az, ami eladja a terméket, hanem a felhasználói igény, meg vákum, meg érdeklődés. Igen. És nagyon érdekesen működik ez másképp, mint a klasszikus routergyártóknak egyébként a piaca. Mindegy, a lényeg, hogy szuper bővülésen van túl, és várhatóan egyébként a jövőre nézve is elég nagy siker elébe néz a Mikrotik ilyen téren, mert ugye egyre bővebb a felhasználási kör. Ámen. Mindenki csak nyer vele. Így van. Mikrotiket kiveséztük. Szerintem kb. Jó, akkor a következő játékos az a Ubiquiti. Még egyszer a számok 2019-ről 2020-ra. Itt ez az igazán érdekes szám. 55%-ot nőtt a Ubiquiti. Az előző adásban is említettük. Ubiquiti. Kompletten. Összességében. És akkor ebből a 2020-as összértékesítésből, hát itt azért már mások a számok, illetve hát a routing switching témakör nem annyira meghatározó, mint a Mikrotiknél, nem véletlenül a Mikrotikkel kezdtük. Routerek esetében 6%-át teszi ki a teljes eladásnak a router értékesítés, switchek esetében 19,5%, az mondjuk már nem marginális. És itt is érdekes változások vannak. 18-ról 19-re a routerekben volt egy visszaesés, tehát ott 36%-ot csökkent a Ubiquiti router eladásunk darabszámban.
majd 19-ről 20-ra nőtt 42%-ot, de a növekménnyel együtt se nőtte meg a 18-as adatokat, tehát hogy nem ért el. Még Switchben, vagy Switchek értékesítésében, ott volt egy sokkal diszkrétebb 10%-os növekedés 2018-ról 19-re, viszont 19-ről 20-ra 64%-os rakéta kilövés volt, úgyhogy hát, hogyha ezzel valamit tudunk kezdeni, vagy tudsz kezdeni, vagy van magyarázat erre. Na, engem ez lepett meg itt, főleg a routereknél, ez a visszaesés, újra emelkedés. Az meg van, hogy miért esett? Hát a routereknél ugye azt kell tudni, hogy mondjuk 3 szegmense van a Ubiquiti-nek, ami router elemeket tartalmaz. Az egyik ugye az a Unify, talán az a egyik legfontosabb. Itt ugye azért lehetett az, hogy egy visszaesés van még mindig, mert vagy nagy csökkenés volt, de aztán még mindig nem találtunk vissza a korábbi szintekre, mert ugye az USG és USG 4 az, amit nagyon nagy számban visznek, és itt ugye megint a Wi-Fi-s vákumról beszélünk, Unify Wi-Fi-t akarunk, akkor jön a Unify Switching is, meg akkor már jön a Unify Routing is. Tehát, hogy ebben a vonulatban adja el a Wi-Fi a switchet, és a switching utána meg a routingot. És erre tulajdonképpen az USG meg az USG 4 Pro volt a termék, hát talán az utóbbi 5 évben, vagy de lehet, hogy 6 vagy 7 évben, nem is tudom, 5-6 évben biztos. Na most ezek a termékek nagyon elavultak. Tehát ez egy akkori hardware platform, és ugye nagyon csökken a újabb és újabb feature-ök bemutatásával ezeknek a kapacitása. Tehát a belépő szint az valami 70 megabitet tud lerútolni, hogyha bekapcsoljuk. Talán még annyit se tud lerútolni, hogyha bekapcsoljuk ezeket a fejlett funkciókat, amiket időközben bejelentett a Ubiquiti. Tehát az látható, hogy nagyon csereérett volt az a router platform már. Megjött a csere az UDM személyében. Az UDM Pro az, ami igazán enterprise vonal, viszont az meg egy rekkes router. Tehát, hogy itt azért van visszaesés, meg azért nem találunk vissza a számokhoz, mert kéne az olcsóbb Unify routernek egy utód, ami még nem jött meg. A drágábbnak megjött az utódja, az egyébként gyönyörű számokat produkál, azért is tértünk vissza a korábbi számokhoz, de még mindig nincsen megfelelő router kínálat a Unify-ba. A másik 2 termékvonal, ugye az egyik az Amplify, ott meg most jött a Alien nemrég meg, azt még nem lehet belerakni a számokba lényegében, ugye ez a Wi-Fi 6-os router az otthoni termékcsaládnak. Az Amplify az meg szintén egy öregedő, korosodó, ugye az AC-s széria, az meg megint egy csökkenő eladási számokat produkáló dolog, tehát az is inkább egy frissítésre szorul, ami megjött ugyan, de még a számokban nem jelenik meg. És ezen kívül pedig az ISP vonalon vannak az Edge routerek, amik meg, hát ez megint ilyen Ubiquiti hitvallás, vagy Mikrotik vita, és a Mikrotik ebben régóta sokkal-sokkal erősebb, tehát az meg amúgy sem volt egy meghatározó szerepű termékcsalád, most sem az, nem változott különösebben a szerepe. Ott nincsenek új termékek nagyon, egyébként most jönnek, majd már láttunk Early Access-ben új ISP routereket, meglátjuk, hogy azok hogy fognak muzsikálni. De a Ubiquiti-nél ez a a termékek hiánya az, ami a visszaesést okozza. Amit tudott kompenzálni ezek szerint bizonyos mértékben, hogy felsőbb kategóriás termékvonalát azt erősítette, de akkor még hiányzik. Még hiányzik az USG utódja, így van. No, hát akkor kérjük a Ubiquitit ezúton is, hogy fejlesszen. Igen, járuljon a beszállítói sorokhoz, és kéne termék. És a switchek? Switchek tekintetében ugye az előbb említett Wi-Fi eladja a switchinget, az nagyon-nagyon régóta jellemző, és nagyon erős is. És ez nem csak, most már ugye van egy másik vonulat, ugye nem csak a Wi-Fi adja el a switchinget, hanem a kamerás rendszerek. Mert ugye a Unifi Protect az most már ugye a 4. generációját, most már Protectnek is nevezik, sok átnevezésen ment át, mert azért buktács volt ez a termékkategória sokáig, de a G4-essel most már tényleg jönnek azok a feature-ök, amik ugye manapság elvártak, és ugye a kamerarendszerek ugyanúgy switchinget kívánnak maguk alá. És nagyon sokszor van az, hogy a Protect alá akkor Unifi switchinget is veszünk, a Unify Networking Wi-Fi access point-ok alá szintén switchinget veszünk. Egy homogén rendszer. Homogén rendszer. Nagyon érdekes a Ubiquiti, mert egyébként ilyen kis csöndesen belopta magát erre a piacra. Tehát, hogy ő csak úgy megjelentette a switchinget a Wi-Fi mellé, és közben már eleve úgy indított, ugye, hogy egy felületről kezelheted a Wi-Fi-det és a switchingedet is, és ezt a
Ubiquiti-t másoló, vagy Ubiquiti szintjére lehajoló gyártók, azok csak mostanában kezdik el megérteni, hogy igenis egy felületről szeretnénk Na, mert egyébként az a helyzet, ezt most így nem írtam föl előre magamnak, csak ahogy mondtad, akkor inspirálódtam, és érdekességképpen visszanéztem. Képzeld el, hogy a 2020-as számokban a Ubiquiti Switch eladásaink darabszámban, azok gyakorlatilag megegyeznek a Mikrotik Switch eladásaink a darabszámban. Tehát, hogy ezek most már Switch-ben fejfej mellett mozognak. Igen, olyannyira, itt minimális az eltérés. Igen. Egyébként még egy fontos dolog, hogy a Ubiquiti, vagy a Mikrotik az nagyon későn dobott piacra a tisztességes PoE switcheket. És ezért a Ubiquiti el tudott lopni felhasználókat gond nélkül a Mikrotiktől, abban az esetben, mert ugye nagyon sokszor Mikrotik router van az Unify rendszerek alatt, ugye az előbb elmesélt probléma miatt, vagy termékhiányosság miatt. És nagyon érdekes, hogy a switching generációja Unify-nak most frissül, és láthatóan ráfókuszáltak most, mert ugye a korábbi 6-8, talán 10 termékből álló termékportfólió, az most minimum duplázódik, de inkább még nagyobb lesz, mert jönnek a sima switchek, a pro switchek, most már láttam, hogy lesz Enterprise néven megjelölt switching, ami ugye a 2,5 gigás portokat hozza, és még a fene tudja, de már optikai switcheik is vannak. Akkor, hogyha a számokból kellene csak olvasni, ami persze nehéz, tehát hogy ne is tegyük meg, hogy csak és kizárólag meg nem is tesszük ezt meg, de hogyha a tendencia az, hogy jelentősen nő a Ubiquiti-nek a router eladása, mondjuk ott volt egy visszaesés, a switch eladása is, ráadásul switchben megegyező számokat produkál a Mikrotikkel, akkor hogyha a Ubiquiti jól kufárkodik a fejlesztéseivel, akkor várható a routing területen is az elkövetkezendő időszakban egy erős felfutás, és akár mondjuk még a közelébe is tud érni a Mikrotiknek, de legalábbis meghatározó versenytársa tud lenni. Nem. A Mikrotik örökség az a router funkció, a router OS maga, tehát hogy azt a szintet szerintem nagyon nehéz lenne megugrani a Ubiquiti-nek, akár darabszámban, akár értékben, akárhogy is. Itt inkább ez a vákumhatás, hogy akkor legyen egységes a rendszer, és akkor az a fajta ugye felhasználói igény, hogy a adminisztrátora a hálózatnak az leül, és akkor mindent egy felületen tud intézni. Ez inkább ez adja el akkor még azt is mondhatjuk, ezeken a kívülről, hogy fejlesztenek, hogy minél sikeresebb más területeken a Ubiquiti értékesítés, annál inkább hatással van, és annál több router switchet fognak tudni eladni. Igen, pontosan. Mert hogy törekednek erre a fajta homogenitásra. És várhatóan, hogyha mondjuk Wi-Fi-ben csökkenne a jelentőségük, akkor az magával rántaná a switching routingjukat is. De azt megtisztáztuk, hogy ott meg nőttön nő. Tehát, hogy igen, azt mondjuk nem valószínű az elkövetkezendő években. Egyébként Ubiquiti Training Központ is vagyunk. Tényleg. El kell, hogy mondjam. Az egyetlen az országban jelenleg, amennyire tudom. Úgyhogy ha valakinek erre van ingerenciája, akkor várjuk szeretettel. Hát nem ebben az időszakban, amit most élünk, mert sajnos most szünetelnek az oktatásaink minden területen. Megfelelünk a kiírt elvárásoknak, a szabályzó kormány részéről, de ahogy újraindul az életnek ez a területe is, lehet hozzánk jönni, és egyébként népszerűek a Ubiquiti oktatásaink is. Ott is több modul, de ezt majd egyszer egy külön videóban elmeséljük. Jó, és Cambium Networks. Na hát ő a zöldfülű. Mert hogy ott az a helyzet, hogy mivel ugye ez az egész sorozatunknak a gerince, hogy a 3 értékesítési számokban legjelentősebb, és ezáltal a kínálatunk gerincét alkotó gyártónk termékeit és produkcióját hasonlítjuk össze, és akkor ezen keresztül világítunk rá a piaci összefüggésekre, ezért nem változtatunk, a Cambiumot is beraktuk harmadiknak. Hát itt egyértelműen jelentős különbségeket mutat bármelyik gyártóhoz képest. Beszéljünk róla, de hogy a teljes eladási számokhoz képest a routerek és a switchek eladási aránya is 1% környékén mozog, szóval hogy majdnem, hogy ha értékesítési oldalról nézzük, akkor nem történt semmi, de nem csak azért beszélünk most róla, mert hogy eddig is 3-ról beszéltünk, és majd a jövőben is erről a 3 gyártóról beszélünk, hanem azért is, mert igaz, hogy most így a számok szintjén még nem történt semmi, viszont a Gergő egy csomó mindent tud arról, hogy várhatóan mi fog történni majd az elkövetkezendőkben. Miért állunk eddig így ezzel a gyártóval, miért nem volt esetleg ezek termék sem, amit eladhattunk, vagy ha volt, akkor azt nem tudtuk olyan mennyiségben eladni, és hogyan fog ez megváltozni a jövőben. Akkor itt inkább a jövőről tudunk beszélni. Igen. Bár egyébként a múltról is egy kicsit, mert azért
azért a switching az velünk van már több mint egy éve. Tehát ugye 18 végi, 19 elejé a Cambiumnak a switching kínálata. A routingot az kb. Tegyük félre, mert az ilyen ISP-knek szóló, a CN Maestro-ból menedzselhető kliens oldali routerekről beszélünk, amik ilyen wifi router, ilyen otthoni kis egyszerű megoldások, amik túl drágák ahhoz, hogy ezek igazán menjenek, tehát hogy az a magyar piacot nem ért földet tulajdonképpen. A switching az egy érdekesebb dolog, mert ugye az enterprise termékkínálat az igenis egy érdekes dolog a Cambiumban, ez egy jelentős pont. Ugye 30% a wifi a Cambiumon belül. De az érdekesség az, hogy ők nagyon azzal voltak elfoglalva, hogy a wifi-t fényesítsék és működőképessé és használhatóvá és igazán jóvá tegyék. Az utóbbi években nem tudtak fókuszálni arra, hogy mellé tegyék ugyanazt a értelemszerű összetevőt, a switchinget, ami kell a wifi hálózatok alá, mert ugye minden wifi hálózat alatt vezetékes hálózat van. Tehát adta magát, hogy ők ebbe belelépjenek, de aztán kicsit ugyanazt az utat játszották el, mint a wifi-vel, hogy piacra dobták nagy csidnadrattával a switchinget. Egyébként szerintem nem jól léptek bele, mert Layer 3-as switchekkel léptek bele, és a wifi hálózatok alatt pedig a Ubiquiti receptből is kiderül, a Layer 2-es switchek mennek. Tehát ők eleve egy drágább árkategóriájú switch családdal jelentek meg először, és ugyanaz a probléma volt, mint a wifi-vel, hogy a szoftveres körítés az viszont nem volt meg sokáig hozzá igazán jól megcsinálva, és ebből adódóan nem indult olyan robbanásszerűen, mint ahogy azt tudta volna maga a termék, és meg a másrészt a magas árával tulajdonképpen nem volt elég versenyképes a Layer 2-es szinten versenyző ellenfelekkel, és így ez tulajdonképpen egy évet az konkrétan így állt. Kicsit állt a dolog, és most jöttek meg a Layer 2-es switchek év vége felé, és most kezd felszállni ez a dolog, tehát várhatóan duplázni fog tudni jövőre, vagy akár háromszoros jelentőséget fog önmagához képest jelenteni a forgalmunkból, de azért még mindig ez egy hosszú felfutás, és egy nagy késedelemnek a ledolgozása indul meg most. Jó, de hát akkor jó úton járnak ezek szerint, illetve hogyha tudnak Layer 2-es kínálatban megerősödni, és hiszünk abban, hogy a Cambiumnak ugyanúgy, mint ahogy említettük a Ubiquiti-nél, és szinergista módon erősíti az biztos, az már látható a másikat, akkor, hogyha a Wi-Fi-ben erősödnek, és ezt már ugye tisztáztuk, hogy ott sikerrel van kikövezve, összességében is a Wi-Fi útja, meg a Cambium Networksnek is mindgyártónak, akkor vélhetően ezen a területen is. Igen. Biztos, hogy ugyanúgy a Wi-Fi el fogja adni a Cambiumot, mert ugyanaz a koncepció, hogy egy felületről tudjuk a switchinget, meg a AP-kat kezelni, a felhasználókat, legyen az vezetékes vagy vezeték nélküli. Amire igény az van, az egyértelmű, ezt a Ubiquiti megmutatta, és csak ez az út, hogy ezt rendbe rakják, és ez menjen ugyanazon a szinten, mint egy másik gyártónál, ez jelenleg megvan. Szuper, kívánjuk a legjobbakat. Nekik is, meg hát értelemszerűen magunknak és a partnereinknek. Így van. Jó, gyártói oldalról én ezeket tudtam kiolvasni a számokból. Nem tudom, hogy van-e valami, amit szeretnénk hozzátenni, vagy összességében akarunk egy általános alapvetően amit várok a jövőre nézve, ugye az a 802.3 BZ szabványnak a szélesebb körű elterjedése. Ez most ugye a Wi-Fi 6-os szabvány, ez most húzza magával ezt a történetet. Tehát várhatóan jó pár letelepített PoE switchet majd cserélni kell, mert Wi-Fi 6-os rendszerre váltunk. És ugye mivel a gigabites sávszélességeket most már az AXS AP-k valójában át tudják lépni, funkciója van annak, hogy egy port nagyobb kapacitást tudjon. És ugye ezért is lett létrehozva egyébként nem titkoltan a BZ szabvány, hogy 2,5 és 5 gigabites átviteleket full duplex megvalósíthassunk a már meglévő kábelezésünkön, annak függvényében, hogy az most milyen kategóriájú. De a lényeg, hogy switch cserével el tudjuk érni, hogy nem 1 gigás, hanem 2 vagy 5 gigás portunkkal szolgáljuk ki a Wi-Fi access pointunkat, ami meg várhatóan további 20-50 x darab kliens szintén kiszolgál, tehát ezért kell oda nagyobb sávszélesség. Na most ez szerintem egy csere hullámot fog elindítani szépen lassan. A Ubiquiti már készül rá, megint egyébként szépen csöndben, de elsőként jelentkeznek az igazán jó BZ-s switchekkel. Legyen is igazán jó. Legyen is igazán jó, reméljük tényleg jó lesz. Ne csak egy bejelentés. De minden gyártó készül ezekre az új dolgokra, tehát láthatóan switch oldalon lesz egy ilyen vákuum, amit megint a Wi-Fi tüzel. Router oldalon ott olyan nagy változások elé szerintem nem nézünk. Tehát
ott ugyanaz a növekedés várható, ami eddig is volt, mert egyre több rendszerre van szükség, oda router az kelleni fog. Switching oldalon ez az, ami szerintem a 2021-ben egy dologgá fog kinőni ez a BZ szabvány. Jó, hát minden esetre azt elmondhatjuk nagykereskedelmi cégként, hogy egy jelentős hányadát ez is kiteszi a forgalmunknak. És hát mivel önmagában fejlődik a teljes hálózati piac évről évre, és mi abban hiszünk, illetve azt látjuk, hogy ez így fog maradni az elkövetkezendő években is, úgyhogy ezek a mennyiségek is csak egyre inkább majd nőnek, és újabbnál újabb technológiák és hálózati elemek erősítik majd a telekommunikáció fejlődését és stabil működését. Jó, köszönöm szépen, Gergő, meg hát a nézőknek is köszönjük, hogy ismét ránk szánták az időt. Feliratkozni ne felejtsen el senki. Nyomja meg a csengő gombot, aki arra érdemesnek tart minket, lájkoljon, diszlájkoljon. Tegye ki full screenbe, itt valahol. Igen, full screen. Ha kérdés van, akkor nyugodtan föl lehet tenni, és rövid határidőn belül igyekszünk megfelelő válaszokat adni. Akár a videó alatt, akár bármilyen más elérhetőségünk. Bármelyikén, bárki, bármikor. Köszönjük szépen a figyelmet. Sziasztok!